Sziasztok, itt a Namka 16, és ebben a videóban a videónak a címe az lesz, hogy hogyan tégy tönkre egy biciklit. Amint láttátok az előbb is már a biciklimet, vagyis ez a régi biciklim, az új biciklim az egy OMF Hardy 5, nem lesz a biciklisről. Ez pedig ne kérdezzetek, hogy milyen márkája, le van mind a két pedál el van törve, és hogyha ráfókuszálna, örülnék. No. Most gondoljatok bele, amikor tekerek, így van a pedál, és így kellene mennie. Ez meg így megy, és közben meg így valahogy. Nem tudom, hogy mindjárt látják. Kicsit recseg, ropog, kicsit kevés ehhez. Konkrétan mindjárt leszed a bicikliről. Na várjatok! Hogyha azt akarjátok, hogy már meguntáltok a régi biciklokat és új biciklit akartok venni, keressetek egy ilyen árkot, ilyen jó széleset, vagy hát annyira nem széleset, megfogjátok vissza, megfogjátok, meg kell fogni, lábatokat ide, hoppá, várjatok, ide, figyelj, így, na azt akartam -e. Na hát még mindjárt lesz még egy gyorsulásteszt, addig várjatok, jön egy vágás. Ja, és még a gyorsulás előtt egy olyan, hogy ha így elesel vele, vagy bármi történik veled, így konkrétan így eltörik a kormány. Gondolod, hogy ez elfordul. Kanyarodáskor is bármikor elfordulhat, úgyhogy nagyon szar. Na várjatok! Na hát akkor itt van a speed test. Bombastic, recsegés, hang, I love you, fos, shit off in the garden. Kicsit recseg, hát most ebben nem lehet mit csinálni. Csináljunk egy speed testet. Ha várjatok, akkor mindjárt jövök. Mint láttátok, átvettem a másik kezembe a kamerát, de mivel nem tudtam volna váltani, mivel ez ilyen egy szar egyváltós, ilyen egy kormányos. Na, szerintem mehetek egy 20-szal. Nem tudom, de 20-as kerekei vannak. Itt vagyok. Hát ez jó racsi. Ezt megmondom. Jövünk még egy. Mivel ennek csak 20-asok a kerekei, itt látjátok. Szarok konkrétan. Ez is fáradtam, basz. Ezt alig mentem 200 métert. Itt egy Renault Twingo. Na várjatok, akkor egy gyors. Fáj a testem, basz, mindjárt esek. Fú, hát, ha bennem bíztok, akkor nem vegyetek 20-as kerekit. Ez egy szar. Na, ennyi lett volna ez a videó. Tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Van egy másik csatornám, ezt majd később elkezdem, de még csak ezt csinálom. Amin ilyen csak ez a vlog csatornám, meg van az Adamka 16 csatorna, ami meg a játék plusz gameplay. Na, hogyha tetszett a videó és még szeretnétek ilyent, hogy hogyan tegyetek tönkre bármiteket, akkor annyit kell tennetek, hogy ezt a videót lájkoljátok, a Facebook oldalamat lájkoljátok,
Na, ezt elbasztam. Facebook oldalamnak a neve Adamka16, csak ezt simán beírjátok, és egy ilyen creeper lesz a képem. Hogyha azon összegyűlik a 20 like, akkor kisorsolok egy MH plusz karít mesteremcén, plusz 20 000 B-t, meg még megnyerhetitek tőlem ezt a biciklit. De én Adamka16 voltam, sziasztok!